you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the sword. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped. You'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe, but don't cross. Na, hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit! Folytatni fogjuk az LMV2-t. Úgyis holnap már Halloween van, úgyhogy egy kis borzongás jól jön. A múltkori részben felboncoltuk azt a hullát, akit az erdőben a fa szekta meggyilkolt. Pontosabban kivették a szívét, aztán beletettek valamilyen üzenetet nekünk, LMV-k kéziratának az egyik lapját. És ez a fickó itt a boncterembe felébredt és ránk támadt. És annyira rájöttünk, hogy ha itt a fénybe állunk, meg hogyha fénybe állunk, ezek nem látnak minket, csak hogyha kijövünk a fény alól a sötétségből, és akkor egyből rám támad, hát meg is ölt. Aztán sikerült kinyírnom. Úgyhogy innen folytatjuk a történetet. Para lesz, az tuti. Úgyhogy szétnézzünk már itt, hogy mi a turó van. Hát itt az egyik rendőrt azt megspékelt ez a hulla. És akkor itt van egy papírocska. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Meg kell állítani a szörnyet, hogy be kell lépnünk a csajnak a... Saga visszatért az üstököstóhoz, ő is ott volt, Fülemüle. Volt, de nem volt egy taken, a sötétség teremtménye. A férfi elérhetetlen volt, ahol egy másik furcsa valóság történt. Sötét hely, összeolvadt a miénkkel. Ez a hely a sötét hely. Ez a hely és a sötét hely, egy ponyvát dobtak rá. Elárasztva mindent, ami alatta van, a sötétség áradata, mindent ellátva elrontja, megrohasztja az oldalt, ezt a területet átfedésnek nevezte. Hát itt vannak fordítási problémák, de hát nagyjából tudjuk, hogy miről van szó. Sagának követni kellett a Nightingale-t, az a fickó, akit megöltek, aki ránk támadt, szív nélkül. Overlapba. Nehéz lesz megtalálni a bejáratot, pontos lépéseket igényel, egy rituálé. Saga meg fogja tanulni is, hogyan megállítani a szörnyet, az ő dolga, mielőtt újra ölne. A faszomba érjen bele, csak el kell kapnunk ezt a fickót. Na nézzük akkor ezt az ügytáblát, hogy itt mit lehet hova tenni, meg mi merre hány méter. Azt mondja, hogy megtámadott minket. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. Aki esetleg most kapcsolódna be hozzám, én magyar felirattal játszom, úgyhogy élvezhetőbb szerintem, mint angolul.
Mert alapból ugye nincsen benne. Na! Mármint a magyar nyelv is benne. Igen, ezt tudjuk. Na akkor... Ezekkel itt nem tudunk mit kezdeni. Esetek, azt mondja F betű. Nyomok. Nyomok a homokba. Itt kell valamit csinálni? Azt mondja... The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. A csajnak ez az első szekta, ugye? Úgyhogy új mappát nyitunk hozzá. Fakultusza. Most mit kell csinálni? Főeset, és nyomjuk egy kettest, a faszt. Night Angel. Hová ment? Az Night Angel, találjátok ki, hogy hova ment Night Angel, tehát az a csáv, akinek a szívét kivették, aztán feltámadt, aztán ránk támadt. De itt meg kell csinálnunk ezt a témát, azt mondja, kövess a sötétbe. Itt. Nem hallgatjuk a zenét, mert megint copyrightos leszek, bazd meg. Aztán megint összedarabolja nekem itt a Twitch a videómat. Úgyhogy nem magnózunk. Igen, itt kell úgy valamit csinálnom a szobájában. Nézzük már meg azért, mert nem tudunk tovább haladni, ha ezt elolvastuk. Lidérc. Ha, még itt is lehet választani. Bonzteremben rendetlenség uralkodott, mintha bomba robbant volna. Night Angel vadászott, vagy Nightingale, nem tudom, hogy kell ejteni. Vadászott szagára, mármint, hogy ránk nem látta a fény alatt, elsombolygott mellette, a teken nem látott az erős fénybe. A fény átott nekik, bántotta bennük lévő sötétséget, sebezhetővé tette őket. Meghúztam a kapcsolatot, és kattan, mutasd meg a kattintót. A lámpák kikapcsolva. De valaki otthon van, Hemingway hozott ide, boszorkány. Na mindegy, ez most fazom olvasgatja, mert vannak fordítási hibák. He was there too, Nightingale. Was, but wasn't a taken, a creature of darkness. He was beyond her reach, where some other strange reality, the dark place, merged with ours. This place and the dark place, a tarp thrown over top, drowning everything beneath it, a flood of darkness, soaking into everything, spoiling it, rotting it. The page called this area an overlap. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult, required precise steps, a ritual. Saga would learn how. Stop the monster before he killed again. Her job, he'd be inside, waiting for her. Na, ugye ez ellenvégnek a kézirata, tehát amikor írt ezt a regényt, és akkor ezt a Nightingale úgy kell ejteni, most hallottuk rendesen. Ezt a csávót, ezért most eltűnt innen. Meg kell akadályozni, hogy újra ő jön. Na, beszéljünk a kollégával, azt mondja, There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. Na, mi történt a sheriff? Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal. Their purpose. Szóval ez a faszekta ilyen rituálöket csinál, hogy a feltámasztott halottakat szörnyekké változtassa, és támadja az embereket.
Hopp, itt van egy térképünk. Sheriff hivatal. Itt a sheriff állomása és a hivatala. Hát mi most tulajdonképpen ott vagyunk. Itt van az autónk. Mit tudunk itt csinálni? Mit kell itt csinálni? Tulajdonképpen. Ezt meg tudjuk nézni. Ja, itt már nekem bejelölgettem itt Fisztól, hogy merre nem tudunk menni tovább. Egy húzzunk innen. A picsába, aztán majd meglátjuk, hogy mi van. Ez itt mi? Az meg itt is egy hulla. Ez egy nő. It doesn't budge. Itt nem tudunk bemenni. Itt nem tudunk kimenni. Jó. Próbáljunk erre. Can't be opened on this side. Nem, arról az oldalról lehet nyitni. Azt mondja, itt meg van valami elsősegélycsomag? Vagy nem? Van benne valami. Valamilyen felszerelést. Azt meg amúgy hol tudom megnézni a felszerelésemet? Hát nem itt, az biztos. Itt kell nekem még valamit csinálni. Kell, mert a kultiszta faszektája a rituálikat végez, hogy a szörnyeket hozzon létre. Jó. Ezt hova tudjuk tenni? Gondolom ide. Nem, akkor gondolom ide. Így van. Nem tudom oda tenni. Think, Saga. Hova az anyádba tegyem akkor? Na, jó. Ez megvan. Több mindent nem kell csinálni. Azt nem tudom, hogy hol tudom megnézni a csajnak a menüjét. Profil alkotás. Rádió. Ügytábla. Itt nem tudjuk. Inventory. Hát, hogyha ide nyílik meg az a menü. Nézzük már meg a opciókba. Vezérlők. Print kitérés, azt mondja. Zseblámpa újratöltése, az a Q. Zseblámpa váltás. Leltár. A CTR gondol leltár. Így jön be a menü. Mit vettünk fel itt? Akkumulátorcsomagot vettünk fel. Gondolom ez az elemlámpa meg kezünkben van, hogy az első részben is így volt, cserélni kellett benne mindig az elemet. Vagyis hát egész pontosan az akkumulátort. Próbáljunk meg kimenni akkor.
Ennél a nőnél csak még, hát itt exit, hát csak itt kell kimenni, bazd meg. Nem tudunk kimenni a nőtől. Vagy nem tudom, hogy miért nem tudunk kimenni. I can't get through Ide this. nem tudunk bemenni. Mi a faszomok vannak? Ez a lift le van zárva. Csáó, az nem mozdul ki a lámpa alól. Az ott csövekelt. Oda sem nem tudunk bemenni. Kéne csinálni itt még valamit? Nem tudom, ezt jó megtrancsírozták. Fickót. Atyával se tudok beszélni. Nem. Mert a faszba tudunk kimenni. Már így finoman fogalmazva. Itt van a hűtő, amiben halottakat hűtik. Ezt sem tudunk kimenni. Azt, ahol már próbálkoztam, ott el, hogy nem tudunk kimenni. Merre a faszomba kell kimenni? Csak erre kéne. Ezt a hullát meg nem tudjuk elhúzni. Itt jöttünk be, nem? Vagy tévednék? Lehet csinálni semmit. It won't open. Nem nyílik ki, jó van akkor. Liftet se tudjuk használni. Akkor merre? A Brös francba kell menni. Semmi olyan dolog nincs itt, ami nekünk itt fontos lenne. Gondolom be kell lépni ide a profilozásba. Azt mondja, nézzük meg a célokat. Találjátok, hogy hova ment Nightingale. Itt nincs teendőnk. Egyet vissza. Ott térképnél lehet még valamit baszni. Megnézzük azt a profilozást, hogy itt kell csinálnia valamit. We found a page in the woods. A story about these events. Ezt már What is láttuk. Nightingale's role in Ez this? I carry his words close to my chest. itt se kell csinálni semmit. Akkor csak ott a térképnél kell. De nem kellett volna kilépnem. Nem tudok csinálni semmit. Akkor viszont merre? Ugye innen ki kéne először is jönni. Csak eljátszanom ezt a szart szerintem. Hello Csappi, szia! Ő copyrightos leszek, a faszom fogja ezt játszani. Akkor már erre a picsába kell innen kimenni. Erre nem tudunk, arra tudnénk a nő felé. És
És akkor te veled itt. Ide szobroztál, batya, vagy mi a fasz van? Hogy a túróba tudunk kimenni ebből a geci bonzteremből? Nem tudom. Itt mi van? Itt a ponyva mögött. Ezt se lehet babrálni. A lámpát azt begyújtom, kigyújtom. Az rendben van. Hát itt kéne kimennünk, hát itt jöttünk be. És valami oknál fogva nem enged itt semmit. Hát így tudunk így kitérni. Fingásom sincs, hogy a lófasz kell itt csinálni. It won't open. Jó van, az meg, hogy nem nyílik. Ezt a nőt miért nem tudom minden elvinni az ajtóból? Csak kérdezem. Na világítsunk azért, az a biztos. Valamit figyelmen kívül hagytam itt. Pontasztal is felborult. Akkor nagy tülekedés volt itt. Nézegethetek szerintem reggelig, csak észrevettem, van bajáltam itt már mindenfelé. Ez nem ajtó, ez csak egy ilyen üveges szar. Számítógéppel se lehet babrálni. Igazából nem tudom, ki kéne innen menni. Sok hulla van itt, az már egyszer biztos. Must be locked from the other side. Túloldalról van bezárva, hát nagyon örülünk neki. Kell valamit csinálnunk. Üzemen kívül van a lift. Itt még nem tudok kimenni. Akkor itt jöttünk be. Azt nem tudom. Törjem be azt az üveges szart. Nem tudom. Azt tudom, hogy a pisztolyt hogy kell elővenni amúgy. Hát azt itt most betörném, ezt az ablakot, akkor... Ide jönnénk ki. Vagy a fickóhoz vissza be. Lőjek rá a zárra. Rá lehet? Gyors slot. Lehet tenni a gyors slotba. Mi? Kézi fegyverlőszer. Ez jó van ott. Akkumulátor csomag. Azt is a gyorszlót. És akkor az hogy működik? Tudok majd közte váltogatni. Na, akkor vedd el a stukit. Anyja. Nem nagyon akar ez lövöldözni itt nekem. Na, akkor merre a turóba kell menni? Mondjál már valamit, öcsém bátyám. Ezt se akar velem kommunikálni. Na, bocsánat. Na, akkor szerintem biztos itt kell még valamit csinálni. Ez Hóziher. Faszomnak lépek ki belőle. Ugye vannak itt térképek.
Sheriff hivatal felfedezetlen. De itt vagyunk a sheriff hivatalban. Új választási lehetőség. Beszélgetés. Itt tudnánk beszélgetni, ha akarnánk. Itt, gondolom. Nightingale hova ment? Tehát próbálnak kitalálni, csak egyelőre innen nem tudunk kimenni. Mi az a P? Parkoló. Gondolom. Na, menjünk át akkor ide. De itt is felraktunk már mindent a falra. Itt mi van? The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. És megnéztem már. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light, lurched past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them, hurt the darkness in them, made them vulnerable. Ezt is megnéztük már egyszer. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. Hát itt kell, hogy megfújjak. Years ago. Now he had suddenly turned up, only to Ezt be is murdered in megnéztük a... már egyszer. Az üstököstóhoz kéne úgy visszamennünk. Elméletileg. De hogy tudok én oda visszamenni? Ezt nem értem, ez itt egy kicsit most meg van bonyolítva. Nem tudok innen kimenni. Valamit még itt meg kéne találnom, vagy a turó? Nem tudom. Itt a halott rendőr. Ez rendben van. Hát itt már sok minden nincs mit nézegetnem. Az meg. Az észszerű az lenne, hogy innen kimenni, de ettől a nőtől miért nem tudunk... Miért nem nyílik ez az ajtót? Itt jöttünk be. Azon az ajtó. Semmit nem lehet. Semmi. Érdekes, nagyon érdekes. Fasz ki van. A táskát, a podja, ezt nem tudjuk átvizsgálni. Valamit csak itt kell még baszni. Nem tudom bazd meg, hogy mit kell csinálni. Ugye itt találtuk meg a papírt. Ez mi a faszom? Kapcsoló szekrényt se lehet basztatni? Nem. Ugye erre tudunk még menni, de hát itt. Sok minden itt sincs. Can't be opened on this side. Hiába próbálok rá, 600-szor úgyse fog kinyílni. Adjál már valamit. FBI-s kolléga. Ám, mint a faszom, bazd meg. Érdekes. Hát akkor fasz tudja. Előbb-utóbb csak találjuk, hogy mit kell itt. Beszorultunk ide a boncterembe, ami elég gyászos.
Logan varázs, az növeli a maximális életerőmet. Tegyük oda. Kell elővenni a stukit. Amúgy. Hát az bazdmeg, nem tud kimenni. Picsába. Nem tudja elővenni a stukit. Ami az, hogy mozgás. Nem akarjuk mozgatni. Be kell adni a kezébe? Vagy nem is értem, hogy ez hogy működik itt. De már egyszer beletettem a gyors slotba. De most hiába nyomom én a gyors slotot is. Nem tudom. Fingásunk sincs, hogy hogy tudok innen kimenni, meg ezen az ajtón miért nem tudok kimenni. Mit nem lehet csinálni sehol. Basszam meg. Hullát se tudom átvizsgálni. Hát kovágunk, mint a kolyafos a levegőben, nem tudjuk, mit kell csinálni. Hát az, hogy miért nem tudok kimenni az ajtón, az nekem fura. Ott jöttem be. Egy lengő ajtóról van szó, és nem tudjuk kinyitni. Nem tudom, bazd meg, mit kell csinálni. Szóval miféle FBI ügynök, hogy a fegyvert nem tudjuk elővenni, bazd meg. Biztos, nem tudom. Írhatnátok amúgy, hogyha ti már nyomtátok ezt, hogy mi a helyzet. Itt. Mert fingom nincs, hogy merre kell itt, mit kell csinálni. Nem tudok egyszerűen kimenni a csapóajtón. Ki tud segítsen? Szellőző? Nem tudom, hogy hol van itt szellőző. Igazából azt nem értem, hogy itt most itt fekszik egy hulla. Akkor miért faszért nem tudunk ettől a hullától nem tudunk kimenni? Nem értem. It's not opening. Hát küldjetek már egy heti ideigére, itt fog megdögleni ebbe a monsterembe, nem tudok innen kimenni. Öcsém. Idegesítő, megmondom őszintén. A téma. Itt forgolódik az a csáva, hogy az, amit pocok az üres gömböd, de hogy valami ötlete lenne, hogy merre, hány méter. Mit nézel a földön, bátyja? Hát nincs ott semmi. És a pisztolyt sem tudom elővenni, bazd meg.
Ezek majd FBI ügynökök nekem. Kehetlen nagy FBI ügynökök. Exit. Jó. És akkor... Ezt se tudom eltolni. Itt van valami ponyva. Ez mögött van egy ajtószerű valami. Hát ezt is, hogy miért nem lehet vele interaktálni, bazd meg. Azzal se. A lift az be van húgyva. Üzemen kívül. A táskát nem tudjuk piszkálni. I can't force it open. Nem tud kinyitni. Hát de a pisztolya rálőné, bazd meg, akkor ki tudná nyitni? De a pisztolyt se tudjuk elővenni. Picsába. Azt se tudom, hogy kell elővenni. Előttem már a kövér faszit, kinyírtam. Aha. Ez már utána van. Eltűnt innen, és nem tudok innen kimenni. Ez a kövér faszi nyílt itt ki mindenkit, akinek a szívét kivették. Hogy a picsába kell innen kimenni? Tehát azt a lámpát úgy sincs semmi értem, hogy a kezedben van. Semmit nem tudsz. Ennyit tudok, hogy oldalazok egyet. Nem tudok innen kitalálni. Pedig hát nem olyan bonyolult lehet, hogy ki kéne menni egy ajtón. Sincsen olyasmi, meg itt már körbejártam mindent. Must be locked from the other side. Másik oldalról van bezárva, azt hogy az anyámba menjek be oda? Másik oldalra. Érdekes. Papírt is megtaláltam már a földön amúgy. Azt is. Ide tudunk még belépni, itt vannak lehetőségek, hogy mit csináljunk. Igazából itt is felraktam mindent már a falra. Az aktákat is elrendeztük. Ezt meg ide kéne valahol rakni. Nem tudom, mit kell csinálni, megmondom őszintén. Ezt nem ide akarja, hogy rakjam, azért sziszeg. Hol lehet a papírt nem tettük be a helyére? Még volt híja, akkor lehet ez a játéknak a baja. Vagyis nem tudom. Gondolom. Volt nálam 2 papír, azt most kipakoláztam. Köszönöm a segítséget. Rendesek vagytok. Na, azt mondja, és kipakoltam ide papírt. De még azért... És most... Hát... Megbassza az anyját, aki ezt kitalálta már egy finoman szólva. Hát, öcsém.
Köszönöm szépen, Vár 4 RDL Hun. Nem tudom, hogy jól mondtam el a nevet. Köszi a segítséget. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a Taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. És bazd meg, ezért nem tudtam kimenni az ajtón, mert ott magamnak nem rendeztem el. We heard gunshots. You all okay? Faszom, Spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. köszönöm szépen még egyszer, hogy utána néztetek. Ez amúgy idegesít egy játékban, amikor egy nyomozós játék és nem életszerű. Tehát most azért nem tudtam kijönni az a geci ajtón, mert egy papírt oda kellett rakni valahova az én irodámba. Érdekes. Na mindegy, hát ilyen a játék. Na, menjünk akkor. Vissza kell mennünk az üstökös tóhoz. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? He's dead. They're a fine pair. De az is, amúgy meg a sheriff is hol? Faszomba tűnik. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Think we'll actually find Nightingale at the lake? The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. Azt hittem minden akar a csáv, vagy kávét tudta izéné. Úgy megindult a fickó felé. Aha, értem. Köszönöm szépen. I'm gonna take a quick look around. Várjál már, te csöves. Hova szaladsz előlem a faszomba? Ott az autónk. Did you check out the town, Anderson? Just getting my bearings. Ready to go? Waiting on you. Vissza kéne mennünk a tóhoz. Rinse and repeat. Clock out, get a beer. Or maybe 3. Hát igen, az a két papír kellett a sztorihoz, de hát nem életszerű így. De hát, jó van az. Köszönöm még egyszer. He was chasing a writer, Alan Wake. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Ha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet.
After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. Na szóval visszakocsikázunk a tóhoz. Második felvonás. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. A gyilkosságok összefüggnek ugye a LMV által írt regénnyel, vagy horror történettel. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. Hey, hello there. How are you folks doing? Those restricted area signs don't do a damn thing, huh? No. Why don't you come over and say hi? Ezek mi a fasz szerelnek itt? Valamilyen áramfejlesztőt? Hello. Nem tudom. Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. Na mi az a gép? What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous weather saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Pulla, Karjalan piirakka. Close. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can't gnaw right through a garbage can. That's all for now. Na szóval, ezek az állam emberei,
És ez a gép figyeli a vulkáni környezetet, Just something that shouldn't be here. analizálja a levegőt, meg a rezgéseket, meg a földtani, meg itt a geológiai dolgokat. Úgyhogy ezek itt vannak. Na, menjünk tovább. Sok értelme nem kapcsolódott az ügyhöz, de valami biztos értelme lesz ennek, hogy ezek itt A lot vannak. of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. I don't get the feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve. Ott beakadtam egy faágba. Our crime scene's drowning. I never minded rain. Feels like Alázott itt minden az esőbe. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? maybe something around here will tell us. Beszélgessünk még a After we fickóval. find Nightingale, what then? I've never arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light Szörnyetek, worked against szörnyeteget. him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Monsters, overlaps, rituals. What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around. Learn what this ritual is. A csajt nagyon érdekli ez a rituális téma, hogy mi, hogy, merre, hány méter, és most ennek szeretnék utána járni. Ezt szeretnék kideríteni, hogy ez We've hogy seen this működik. symbol before. Már láttuk ezt a szimbólumot. Good eye. Itt az asztalra is rá van vésve ez a háromszög szimbólum. Itt még semmi látnivaló. Itt van valamilyen lábnyom, Bare erre ment. feet. Nightingale. Veziklád. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? Just in case? On it. If anything comes up, I'll radio you. Na, szóval követjük a lábnyomot. A grafika brutális, amúgy. Hihetetlen jól meg tudják már csinálni. Erre megy a lábnyoma, itt jobbra. Egyre jobban esik az eső. Jön a para. Erre ment a csöves. A faszom verjen bele, nem tetszik ez nekem. Elment balra. Itt fel tudnánk mászni. Ott most nem arra ment. The tracks lead into the water. Nyomok a vízbe Where'd you go vezetnek. from here? Sok eső esett. Megyünk balra. Faszom verjen bele! A meret lófasz kezdje ki a szád szélét.
Nightingale isn't Bazdmeg. far. A kecibe. Láttam kell vennem a hangerőből, mert brutálisan oda bassz. Úgy még károgjon a csóka is. Hadd kapjak egy szívrohamot. Ez valamilyen kis ládika kempingeseknek. Na. Elemeket kaptam. Vagyis elemeket találtam, megint. Battery. Ja. Jó van, még a kutya is, farkas is vonyítson, úgy kell? Úgy kell. Ott van valami előttem. Hátam mögött minden rendben? Oké. Mehetünk. Nincs abban semmi rentélyes, hogy az üst tó az üst alakjáról kapta a nevét. És mégis sok rejtélyes történet kering a tóról. A tó az alvilágban vezető komor kapu, vagy egy boszorkányról, akinek a tó valójában egy üst volt. Érdekes, a legenda szerint, mikor a helyi serif... azt nagyon megtekertem. A legenda szerint, mikor a helyi serif vonzalmai viszonzatlanok maradtak, azzal vádolta meg a szóban forgó hölgyet, hogy megbabonázta őt. A nőt megfojtották, de az elfelejtett merőkanálból egy furcsa fa nőtt ki, amely boszorkány kanálnak neveztek el. Aha, na, nem olvastuk még végig, ne lépjék ki belőle. A nő visszatért, hogy megbosszulja a vétkeseket, a korábban nem is volt boszorkány, most már az volt. Megölte a serifet, belefolytott a tóba, aztán kivette a szívét, és egy dobozba zárta. A szívvel megidézte a férfit a tóból, hogy bosszút álljon helyette, legalábbis a legenda szerint. Aha, itt már boszorkánykodások is vannak, meg minden. Na, van itt nekem valami interakció elem, úgyhogy most belépünk már ebbe is. Itt lehet valamit csinálni. Nem, itt kell valamit csinálnom. És aha. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop, Caldera Street Station. The threshold, like a doorway, leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Which is Ladle? Fához vezet. De nem akartam belőle kilépni, hanem itt az ügytáblához is szerintem oda kell még mennünk. Vannak már cuccok. Ezeket muszáj megcsinálni, mert különben a játékban nem tudsz tovább haladni. Ki kell találni, hogy ezek hova kapcsolódnak. Ha, egyszer oda. A fa jelentheti a boszorkány kanalat, de mi a küszöb? Az átfedés. Ez kérdés maradt. Ezek a lábnyomok korábban nem voltak itt. Nightingale erre jött, jó úton járok. Na hát, igen. És akkor vannak még itt az esetek. F betű. Itt is kell valamit basznia. Igen. A háromszög alakú farag van az asztalon, amit felfedeztünk. Igazából nem tudom, hogy hol kell rakni.
Ide valahova. Nah. Nem? Jó van. Akkor rakjuk valahova. Másfelé. Ide. Szép. Na, ezt mondja. Ékszereket lehet használni a tagság finom jelzése, de ez nem finom, a büszkeség jelvénye. Valamiféle aláírás, azt akarták, hogy a testet felfedezzék, vagy csak egy tétlen faragás. Jó, itt több dolguk nincsen. Mehetünk tovább. Itt van ez a buzi nagy fa, amúgy. Ugye, itt már egyszer jártam itt, és voltak itt valami nyomok. Seems like it's reacting to the light. Reagálna a fényre. These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. Ez lesz az átjáró? Akkor ezek szerint? Biztos. Festártal lehet busztolni. It was covering another page. Másik oldalt akar. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. Meg kell keresnünk a boszorkánykaput. Közben megint vannak ilyen szarok. The fuse was in place. She found it among the junk in the forest. Saga stepped inside the witch's hut. Something rushed through her. A presence. Familiar. She couldn't quite place it. Something long forgotten. She tried to hold on to it, but it was already gone. Inside, a bright light. Saga felt safe, like nothing could hurt her here. There were objects that stood out to Saga as if the light had manifested them, pulled them from the darkness. A shift in reality, heavy with hidden meanings. A coffee thermos, a shoebox, a mop and a bucket, a poster on the wall, and in the cabinet, another manuscript page. Jó. Merül a lámpánk is most már. Úgy látom. Még a játék most kezd beindulni amúgy. A célok, azt mondja, kövesd, mondtam, hogy üstökös tónál, keressétek meg a boszorkány kunyhót. Hát én már egyszer jártam egy kunyhóba. Itt erre nem tudunk menni. Arra biztos nem tudunk menni. Ezt már egyszer elolvastuk. Igen. Nem. Ez se érdekel minket. Para van. Hogy visszafelé kell mennünk, majd kiderül. Mászni. Ez mellett már egyszer eljöttem. This is the witch's hut. Jó helyen vagyunk. Itt egy kunyhó. Anderson, thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. Na, hát a srác is vagy a kollégám is keresgél itt.
Itt tudunk valamit csinálni a biztosítéktáblánál. The fuse box is missing a fuse. I need to find one to turn on the lights. Keresnem kell valamit. Biztosítékot kéne keresnem. Vagyis biztosítékot kéne találnom, hogy fel tudjam kapcsolni a villanyt. Gondolom bent a házba. Nem sok kedvem van nekem oda bemenni amúgy. Itt is van valami interakció. Itt élt az üstökös tó boszorkánnyal, vigyázzatok! Szellem még mindig itt kísérthet ezen a helyen. A fasz feljárja a boszorkányt. Nem, itt ezt skippel kell kilépni. Nem, jó. És lehet menni. Na mindegy, benézzünk a házába, aztán lesz, ami lesz. Ha be tudunk menni. Be tudunk menni. Keresni kéne egy biztosítékot kéne megtalálnom. Hát, sok mindent találgatok itt. Belerugok mindent a faszomba. Itt egy gyüst, ebbe főzött a boszorkány. Beragadtam oda. Vannak az ablakba. Itt én nem sok mindent találtam, úgyhogy kimegyek. Elnézzünk a ház háta mögé, ha lehet. Piák utca van, erre nem tudunk menni. Visszamegyek ide a biztosítéktáblához. Itt is szétnézünk még errefelé. Jó, hát itt sem tudunk csinálni semmit, úgyhogy kellene a biztosíték. Ezen a kis fahídon átmegyünk. Ott egy doboz. This fuse is busted. Ez a biztosíték elromlott. Ha nézzünk, akkor itt még szét. Elég nagy szemétkupac van itt. Péntek. Mijma közölte velem, hogy a családja elköltözik. Ez szívás. Még azt sem mondta neki, hogy kedvelem őt. Mi értelme van, még azt mondta, hogy a szülei jobb munkát akarnak szerezni, és egy jobb iskolába akarják járatni egy nagy városba. Azt hiszem, ez jogos. Ki akar itt maradni Bright fucking Fallsban? Szóval megmondtam neki, azt mondta, köszönik, kibaszottul megöl engem. Hát valami fenyegetés van. Tegnap este megint kiosontam, elmentem a tóparti nagyházba, ahelyett, hogy csak innen néztem volna, ahogy mindig szoktam, ahelyett, hogy csak ücsörögtem volna, mint mindig. Baszd meg! Mindegy, valami furcsa dolog történt odalent, ki fogom deríteni, hogy mi. Holnap visszamegyek oda jobb felszereléssel, lefogadom, hogy bejutok az épületbe, és csinálok pár képet is. Epikus lesz.
Hát ez nem tudom ki... Ó, faszomba. Ez nem tudom kinek a kézirata. Egyenlőre. Találtunk megint valamit. Vég a dalnak. Is that a kid's lunchbox? Gyerek uzsonnás doboz. Aha, itt. Valami gyerekek írkáltak itt egymásnak. Vagy egymásról, ilyen. An Alex Casey movie lunchbox. Alex Casey Casey. hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Szereti Alex Casey a filmeket. Kézirat töredék. Fegyverfejlesztés. Maskis Figment kézirat töredék, mint Place-ben fegyverek fejlesztésére használható. Tudunk fejleszteni fegyvert. Ezért nem tudtam én még használni a fegyveremet, mert ugye még csak most jön be a képbe a fegyverek. Azt mondja, újra és újra tartsd lenyomva a tűzgombot az automatikus tüzelési mód aktiválásához. Ez jelentésen megnével a tűzgyorsaságot. Jó. Több golyó 50%-a növeli a tár méretét. Az egy elég jó dolog. Újabb fejlődés gyors. Egymás utánban 2 fejlődés leadása hosszabb időre elkábíthatsz egy ellenséget. Aha. Hát nekem egy töredékem van még, és ezek ugye 18-ba, 12-be és 12-be kerülnek. Úgyhogy ilyen kézzel a töredékeket találok, akkor azt erre fogjuk tudni használni. Na, itt akkor nem lehet tovább menni? Nem. Itt mik vannak? This one looks good. People should really találtunk stop egy jó. littering, though. Találtunk egy működőképes biztosítékot, amit akkor mindjárt beleteszünk a biztosíték táblába, úgyhogy vissza is megyünk. Na, benne is van a biztosíték, úgyhogy megyünk, megvizsgáljuk a kunyhót. Elméletileg égni fog a lámpa. Another page. Making progress. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. Show me the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. Na, mindjárt folytatni fogom a nyomozást. Most tartunk egy kis szünetet. Pár perc és jövök. If your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen, I feed him every day like the bones clean. I feed
him all the hate and he grows me, and he gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more, freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key control by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Inside of me, you better watch out if you ignite me's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me, and he gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more, freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Na már itt is, úgyhogy folytatjuk a témát. Biztos, hogy a fegyvert, hogy megtaláltam van a helyre.
Hát így ez így. Mindenki más. Sajnos a technika. Az eset jövő. Ugyan. Lettem. Most, hogy így elődik. Látjuk?